Sziasztok, én Roli vagyok, és itt van velem Edix. Sziasztok! A mai napon kérdéseket fogok tőle feltenni a Horse PvP-ről. Első kérdés, hogy is készült ez a szerver? Jó, kijövök. Ez a szerver? Igen, hogy is készült ez a szerver? Az a szerver Clonecraft admin ötlete volt, és lát benne kreativitást, és hát megcsináltuk a szervert, és amit láthatjátok, van rá igény, szeretitek, játsszák. Hát igen, mint működik. Látom, most is jó sokan vannak fent. Igen, 3 szerver van jelenleg, 40 férőhelyekkel. Összesen 120 férőhely. Na igen, akkor a második kérdés. Mi is a lényeg ennek a szervernek? Ennek a lényege, hogy lóháton PvP-zzünk. Azaz, igényünk egy lovat, majd lehívjuk, majd kimegyünk a harctérre, és kitek segítségével PvP-zzünk egymás ellen. Legfontosabb, hogy csak lóháton PvP-zzünk, különben automatikusan kitiltás jár, azaz ban. Értem, és hogy aki most nem tudná, hogy kéne lovat leigényelni? Igen, ez fő kérdés szervereken. Lovat úgy kell lehívni, hogy először is igényelni kell, amit úgy kell, hogy horses give, játékos név. Give. Azaz a az te én neved. Esetemben Rolex. Igen. Egy lótípus. Ló neve nem. Hát igen, ló neve. Azt adhatjuk igazából valami Paci? egyedi legyen. Jó lesz a Paci. Ha nem foglalt, akkor az esetleg valami egyedi lehet. Igen, és típusok ott lótípus, nagyon sok lótípus van. Legyen fehér, mondjuk fekete. a múl. Igen, az pont egy szamár lesz. Na hát akkor... És lehívni hogy neked tudjuk? Chatbe, hogy leigényelted a lovat, ez már a te lovad. Ezután a második lépés következik, hogy lehívjuk. Úgy fogjuk, hogy beírjuk per horses summon, és a paci neve. Igen, értem. És akkor kell várjunk 10 másodpercet. Másodpercet mozdulatlanul kell várni ahhoz, hogy a ló sikeresen megéledjen, feléledjen. Itt is a lovam. Te mint kezdőként 2 darab kitet bírsz lehívni a felderítőt, illetve a kezdőt. Per kit felderítő. Hallassuk, mi van benne. Hát egy full bőrszet, és egy meg egy kőkard. Ez egy alapkezdés. És akkor gyere, PvP-zünk egyet, vagy mutassuk meg, hogy hogy működik. A pálya óriási, mi építettük az egészet. Gyere. Mesterem illetve Starcraft csapata. Igen, a pálya az, ami remek, és akkor megyek. Azért van kerítés, hogyha valakinek ez kérdése, hogy miért van kerítés rakva, amikor lehetne kimenni. Hát azért van, hogy csak lóháton lehessen átszöktetni. Hogy most de vagány ez a skeleton ló. Viszont én nem kaplak. Itt vagyok, most meg arra... belagoltam. Megyek a Mester MC felirat felé. Jó, itt vagyok a Mester MC feliratnál. Jaj, ne, megöltek. Ölnek. Megöltem. Jó, megöltek. Akkor újra hívom a lovamat, és hol találkozzunk? Ugyanoda gyere. Akkor hallgassuk a másik kitet. Így. Itt is van a lovacskám. Na. Elpróbálok jutni, csak itt... be vannak kempelves, nem lóval vannak, az a baj. Na, itt vagyok a Mester MC feliratnál. És itt vagyok. Sikeresen lehívtam egy pár kitet. Aha, látlak is hátad mögött. Oké. Nem foglak megölni, hogy ne legyen vége az egésznek, de igazából ez a lényeg, hogy PvP-zünk lóháton. Ha meghaltál, akkor spawnra kerülsz, ahol ugyanis újból le kell hívnod a lovad, és fontos, hogy lehívnod, nem igényelni kell lovat. És akkor el tudnád mondani, hogy hogy
kezdőn felül még mit tartalmaznak a kitek? A De a kitek fontosabbat. nem változtak. A kitek a Skype, illetve Kit PvP szerverekről vannak, tehát ugyanaz a neve. A tartalom az lehet, hogy változott, vagy változni fog, mivel hogy picit csonkítva lesznek a kitek, hogy ne legyenek olyan erősek. Értem. Ez arra szolgál, hogy többet játsz, hogy valamit elérj az egészben. Igen, és a pénzzel mit lehet kezdeni? Igen, ugyebár tudhatjátok, hogy ez még új szerver, ezt fejlesszük, frissítjük. Igazából most, amit lehet, azt páncélokat, tehát 3 darab lópáncélt lehet venni jelenleg 500 000, illetve 1500 pénzért. Pénzt ugyebár alapvető, hogy úgy lehet kapni, hogyha valakit megölsz, az attól függ, hogy mennyi pénze volt az illetőnek, attól függ. Igen, de majd hát páncélokat meg felszerelést az kitekből lehet bizonyára. Páncélokat meg, illetve majd hamarosan egyéb extra dolgokat lehet majd vásárolni dollárért. Ami majd szerintem nagyon hasznos lesz, illetve nagyon tetsző. Köszönjük szépen! Gyere, akkor most gyere vissza a mesterncés felirathoz, hogy köszönjünk-e. Itt vagyok. Jaj, ne, csak ne öljön meg. Igen, ez ölt meg a múltkor is engem. Aha, megöltem. Ha. Na, akkor gyere, jelen pillanatban 48 dollárt kaptam tőle. Hát akkor ez a videó ennyi is lenne. Köszönjük szépen Erixnek a jelenlétet. Sziasztok! Sziasztok!